Na, sziasztok, kedves Aurora Vitál nézők! A mai téma, amiről szeretnék beszélni, hogy nehéz-e 50 évesen életmódot váltani, és hogy van-e egyáltalán értelme. Na most a második felét, hogy van-e értelme, azt az én szemszögemből nincs vitatni, hogyha megvan valakinek az igénye rá, az ereje, az aktivitása, akkor nagyon-nagyon is megéri. Nem az, hogy 50 évesen, még 60-70 évesen is. Ha az ember még az utolsó 5-10-15-20 évét is úgy éli meg, hogy meg tudja valósítani önmagát, hogy úgy tudja megélni azokat az éveket, ahogyan ő szeretné, egy-két évért is érdemes, én szerintem. Na most, hát én nálam ez 2023 év végén jött a döntés, hogy már pedig én teljesen megváltoztatok mindent. Az üzletemet, a vállalkozás, üzlet, munka, szakma, minden, amit lehet, az életmódot is, mert ugyanis én akkor éjszakából teljesen nappali életre váltottam. Egyetlen egy dolog, ami megmaradt, ugye, ami marad, az a család, a párkapcsolatom, meg a kutyám. Ők hozzájuk fűződő viszonyom, meg azért régi barátságok is, de viszont nagyon sok mindenkit úgymond. Azzal kezdődött, hogy kitisztítottam az életemből mérgező embereket. A mérgező emberek alatt olyanokat értek, akik és volt azért ilyen pár, akik egyfajtában, jaj, nem érdemes, mit akarsz már? Jaj, már 50 éveset iskolába beülni. Hát ilyenkor már csak, ezt nagyon-nagyon sokszor megkaptam, hogy mindjárt visszatérek, megkaptam, amikor úgy döntöttem, hogy én idős gondozóvá válok, de úgyhogy kitanulom a szakmát, akkor nagyon sokszor, hát ilyenkor már itt, ahol én élek, Ausztriában, ilyenkor már a nyugdíjra készülnek, és hogy hát ilyenkor már csak azok váltanak szakmát, aki, hogy is fogalmazták, hogy ez így érthető legyen, kvázi, akiknek már nem volt más választása, vagy kilátástalannak látták a jövőjüket. Hát azért én nem, mert a gasztronómiám akár mindegy nappal éjszaka, ott mindig talál az ember magának feladatot, munkát, munkahelyet, ilyet is, olyat is. De én arra már nem voltam vevő, nem voltam rá kíváncsi. 30 év telt el belőle az életemből, és az untig elég volt. Na, hát én bezártam az üzletet, amit lehetett, el is adtam belőle, pénzét tettem, a céges autót megvásároltam, amit csak lehetett, új embereket, új kapcsolatokat hoztam létre, és így, hogy én ezt eldöntöttem, valahogy az univerzum is segített az utamon, mert küldte hozzám az embereket, akik ezt a képzést. Én arról álmodni sem mertem, hogy az én képzésemet a cég, aki aztán alkalmazni fog, az kifizeti. Én készen álltam rá, hogy önköltséges áron ezt én magamnak állom, és azt is tudtam, hogy kapcsolatban legyen ez a munka, ami vezetéssel is, meg emberekkel. Na és így jött az idős gondozó. Na aztán úgy beindultnak itt a gépezet, hogy jelentkezésemet beadtam egy-két helyre, amiben hozzá volt ugyan írva, hogy ki is képeznek. Persze azt nem tudtam, hogy milyen feltételek mellett, mondtam, jó, hát valahol el akarom kezdeni, nem így vakon bele. Holott én már ezzel foglalkoztam. A vállalkozásom mellett is én segítettem időseket. Több háztartásban is. Na, és viszont ami a lényeg benne, hogy én egyszer csak ott termettem az iskolapadba, elkezdtem 5 órakor kelni, mindig is az volt a célom, hogy amikor feküdtem, akkor keljek, és meditáltam reggel, edzettem, ami az én hulla-hopp meg a saját súlyos húzockodás, meg a saját testsúlyos edzés módjával, tehát nem profi módon, de azért úgy rendszeresen.
És én elvégeztem az iskolát, levizsgáztam, mondjuk a írásbeli nem sikerült, tök mindegy, a szóbeli nem mindent kijavítottam, és tökéletesre vizsgáztam. A lényeg az, hogy így hozta, ahogy eldöntöttem, hogy én ezt megteszem, ez hozott magával mindent. Jót is, rosszat nem mondhatna, de nehézséget. Tehát azért oda kellett az embernek tennie magát, hogy az iskolába bejárjon, figyeljen, megjegyezzen, tanuljon, akkor utána a gyakorlaton is, hogy minden apróságra odafigyelni. Szóval ezek után én azt mondom, hogy megérte. És ez nem csak egy ilyen szakma, lehet bármi más. Lehet egy könyvelő, lehet egy masszőr, egy bármi, amire az ember vágyik. Én arra gondoltam, testi, lelki, külső-belső változáson szeretnék átmenni, és ezt szeretném átadni másoknak is, hogy igenis van értelme, és megéri. Köszönöm, hogy meghallgattatok, legközelebb találkozunk. Sziasztok!